Jó reggelt! Gyertek nézzük meg, hogy mit rögzített a watt kameránk. Idén a 2025-ös évben először helyeztem ki ide hátra a Csalitosnál lévő nagy itatóhoz, vagy nagyobb itatóhoz. Ugye eddig eléggé hidegek voltak az éjszakák, és teljesen feleslegesen hagytam volna ki, mert az én kis egyszerű watt kamerám ilyenkor elég gyorsan lemerül, illetve lemerülnek benne az elemek. Mindjárt mutatom, hogy hol van elhelyezve. Itt a még kopasz gesztenyefánál, szelíd gesztenyefánál látszik, és egyébként, hogy a madarak aktívan használják a fürdőt, és ide került elhelyezésre. Szóval itt van a kamera. A terv az volt, időzítve volt beállítva, este 9-től kb. Reggel 6-ig próbálta rögzíteni azt, hogy történik-e már valami ennél az itatónál. Maga a kamera itt van ezen az állványon, és körülbelül arra felé nézett, és reményeim szerint itt az itatónál történt dolgokat próbálta rögzíteni. Hát nézzük meg, hogy mit látunk rajta.